Sziasztok, üdvözlök mindenkit ebben a kis heti vlog videóban. Volt a héten egy balhé, ugyanis Budapesten tartják az atlétikai világbajnokságot, és ott kiszúrtak egy biztonsági embert, akinek a nyakán volt egy SS tetoválás. Mint láthatjátok, itt van a úgymond híres vagy hírhedt fotó, ami egy nem túl jó minőségű nyaktetoválás látható, amin tisztán kivehető egy SS jel. És ugye látszik, hogy az embernek, hát szerintem a könyökén van még egy pókháló, meg mit tudom én mi. És ugye ebből az volt a nagy, tehát amiket én olvastam, kommenteket, meg ilyen reagálásokat, embereknek ebből az jött le, hogy valakit kirúgtak a tetoválása miatt. Anyám borogas, de milyen tetoválás miatt, jó emberek? Milyen tetoválás miatt? Vagy úgymond egy SS tetoválás miatt. És hol rúgták ki? Egy atlétikai VB-n, ahol úgymond globális szinten jöttek játékosok, meg nézők, meg mindenféle emberek Budapestre, és nyilván ez nem egy túl jó marketing szempontjából. VB biztonsági emberének az egyik tagján náci tetoválások vannak, meg náci szimbólumok, szóval itt egyáltalán nem arról volt szó, hogy valakit kirúgtak a munkahelyéről azért, mert volt rajta tetoválás. Csak persze itt megint jöttek azok a szalagcímek, hogy tetoválása miatt kirúgtak egy biztonságőrt az atlétikai VB-n, meg hasonlók, szóval tudjátok, ezek az igaz ilyen clickbaites, mocsok, hulladék, szemétszar. Ilyen médiának nem nevezhető, de ám bár mégiscsak úgy fogom hívni, hogy média jellegű, meg hasonló ilyen szenny sajtóba jelentek meg ilyen szalagcímek. Egyébként, hogy jogosan rúgták-e ki az embert, vagy nem? Szerintem teljes mértékben jogosan rúgták ki, hiszen egy abszolút náci jelkép, meg egy náci szimbólum volt az emberen, egy jól látható helyen. És tudjátok, aki olyan kurva hülye ember, hogy a nyakára tetováltad bármit is, főleg ilyen dolgokat, az amúgy nagyon-nagyon nem okos, és ezt te még így reklámozod is. Jól látható helyen vannak rajtad ilyen szimbólumok, meg oké, lehetnek ilyen meggyőződésű emberek. Tényleg biztos vagyok benne, hogy rohadt sok ilyen ember van a társadalomon belül megbújva, csak nem reklámozzák ezt. De higgyétek el, hogyha eljönne az az időszak, amikor úgymond lenne ennek az eszmének keletje, akkor biztosak lehettek benne, hogy ezek az emberek úgymond színre lépnének. De ez tényleg a legalja ennek az úgynevezett szubkultúrának. Ilyet tudjátok, mikor láttam én? Az ilyen 2000-es évek elején, amikor volt az a Vér és Becsület nevezetű, ilyen szélső jobboldali, neonáci felvonulások Budapesten. Akkor voltak ezek a tipikus ilyen, tudjátok, ez az acélbetétes bakancs, fehér fűző, fekete oldalzsebes nadrág szigorúan betűrve abba a bakancsba, és akkor ez a tipik bomberkabát, kopaszfej, és azoknak volt ilyesmi tetoválásuk a tarkóján, meg hasonló dolgok. És akkor vonulgattak a hősök terén, ugye a mai napig van egyébként ez a kitörés emléktúra, meg ilyenek. Én most ebben nem akarok belemenni, így politikai szempontból, hogy ez most mi, vagy jó-e, vagy rossz. Nyilván mindenki meg tudja ítélni, aki felnőtt ember, hogy ez jó vagy rossz. Kirúgták ezt az embert, és szerintem jogosan rúgták ki, hiszen magát a verseny rendezője országot úgymond bélyegzi meg. Kb. Ez lenne most így az első etap, meg az első ilyen téma. A második témával pedig az is a héten nagy port kavart, hát kvázi ilyen belpolitikai eseményt kreáltak az egészből, ez pedig nem más, mint a Tóth Gabi jelenség. Ugye mi is történt? Hát gyakorlatilag az történt, hogy Tóth Gabi csalta a férjét a táncosával. Ennyi történt. Ugye ezzel nem is lenne probléma, sőt, alapba ugye abból fakad ez az egész úgymond fölháborodás, hogy a Tóth Gabit a kormány megvette kilóra. A magyar kormány. Mert ugye
ki is ez a Tóth Gabi valójában? Hát a 2000-es évek végén volt úgymond a fénykorában, meg az úgymond a leginkább besztárolva, és én emlékszek például egy ilyen formációra, hogy a stáb. Tehát ez gyakorlatilag egy akkori valamilyen szennymédia kreált egy ilyen, vagy összeverbuvált ilyen mindenféle sztárocskát, meg celebet, akikből csinált egy ilyen, azt hiszem 4 tagú zenekart, benne volt a Márk, azóta eltűnt az ember, benne volt ez, vagy nem tudom, valamilyen ilyen akkori Tokió Hotel utánzat magyar verzióban, meg benne volt azt hiszem az Imány Linda, mint egy ilyen biodíszlet, és ilyen rockzenéket csináltak, azt hiszem, vagy legalább egy zenét biztos, hogy csináltak, de majd erről fogok nyilvánvalóan anyagot ide bevágni. A lényeg az, hogy ez a Tóth Gabi mindig is egy ilyen rocker picsa volt, amivel nincsen baj, csak ugye a rocker létforma az nem feltétlenül a keresztény értékrenddel, meg az ilyen ultrakonzervatív, ortodox nézetekre alapul. A lényeg az, hogy a kormány az nyilvánvalóan fizetett a Tóth Gabinak már jó ideje, azért, hogy úgymond népszerűsítse ezt a propagandát, meg ezt az úgymond ilyen értékrendet. És itt megint ez egy nagyon-nagyon jó szó, hogy értékrend. Csak az a durva, hogy ez egy pózőrködés. Mutatunk valamit, ami nem vagyunk, vagy inkább pont az ellentéte vagyunk annak, amit akarunk mutatni, meg üzenni. Hiszen ez a rocker csaj elkezdett ilyen magyar nemzeti népviseletes dizájnú cuccokba járkálni, megjelenni, stb. Ilyen kormánypárti rendezvényeken, és mondom, én nem akarok itt most belpolitikai szarságokba, meg ilyen igazi mélytej fertőbe lemenni, meg ez az igazi undorító bulvár szenny szart fölhozni, de ez tény, hogy ez így van, meg így is volt. És ugye jött ez a nagy balhé, mert ugye mi is történt? Most vonatkoztassunk el a Tóth Gabitól, mondjuk az, hogy vagy te, meg a csajod, akik mondjuk összeházasodtatok, és van egy közös gyereketek. Tehát úgymond egy család vagytok. És kiderülne az, hogy a feleséged csal téged valakivel. Mondjuk már egy jó ideje. Hiszen ez biztos már egy jó ideje tartott. És itt jön a slusszpoén az egészbe, de amúgy mi a fasz csinálnál ilyenkor? Na most én nem akarok itt belemenni ilyen dolgokba, hogy én mit csinálnék, meg mit. A lényeg az, hogy az a nagy fene nagy keresztény értékrend szerint, tehát az igazi ilyen ős keresztény, úgymond ortodox keresztény nézetek szerint, és ezt nem én találom ki, hanem van egy Ruf Tibor nevű vallási, nagyon nagy szaktekintély, akinek rengeteg podcastjét én meghallgattam, ilyen 2 órás podcastekből legalább 20-at, ugyanis volt egy időszak az életemben, amikor érdekelt ez a téma, és így mélyebb szinten bele kívántam vonódni, meg megérteni azt az egész dolgot, és ott például sokszor elhangzott ez a szemet szemért, fogad fogért mentalitás vagy dolog, ugye ez is egy ilyen kereszténységből fakadó, ilyen nagyon ősi, ilyen igazságtétel. És a lényeg az, hogy egyszer elmesélte ez a Ruf Tibor az egyik ilyen podcastjében, hogy amikor az emberek így életükben először szerelmesek lesznek, és ugye az első szerelem mindig a legerősebb az ember életébe, és úgy tényleg úgy igaz szerelemből szeretitek egymást a pároddal, és mondjuk kiderül az, hogy a párod az csalt téged, vagy hűtlen volt, ez, hogy te ezt megtudod, megöl lelkileg. Ezért kötök vissza most a szemet szemért, fogad fogért igazságtételhez, hogy régen ebben a nagyon ilyen ortodox, igazi keményvonalas keresztény értékrend szerint a házasságtörést az halállal büntették. Ez a mai napig így van, azt hiszem az iszlám világban, vagyis hát legalábbis biztos, hogy vannak olyan iszlám országok, ahol ez így van, de hogy a lényeg az, hogy ez a zsidó-keresztény értékrendben is így volt. Ezt arra vezette vissza például ez a csávó, hogy mivel megölnek téged lelkileg, ezért halálra kövezték a házasságtörő asszonyt,
Azt egyébként nem tudom, hogy hogyha a férj követett el csalást, akkor ez fordítva is igaz volt. Bár lehet, hogy akkor a nőnek a fiútestvérei ölték meg a férjet, de az biztos, hogy volt egy ilyen szokás, hogy a házasságtörőt jogosan megölhette a férje, azért, mert ő lelkileg már megölték, és nem ugyanaz az ember volt, mint előtte. Ez lehet, hogy így most nagyon-nagyon hülyén meg furán hangzik, de ezt higgyétek el, hogy ez elhangzott több podcast beszélgetésben, amit egy ilyen nagyon úgymond ultra, ilyen tényleg mindent mélységében ismerő, az ilyen vallástörténeti dolgokat minden tekintetben ismerő ember mondta ezt így el, hogy ez egy valid dolog volt. És most nyilván nem azt akarom mondani, hogy Tóth Gabit is mondjuk halált érdemelne, de a lényeg az az, hogy amit pozőrködött, annak pont az ellentétje, tehát semmilyen szinten nem igaz, amilyen szerepet ő fölvett. Egy abszolút szerintem egy utolsó megvetendő büdös patkánygeci, hiszen hazudott is, és kifelé mutat egy képet, ami nem ő, hanem pont az ellentéte. Mondom még egyszer, nincsen ezzel baj, akkor, hogyha ő megmaradt volna az eredeti szerepénél, hogy egy rocker csaj, aki beleszarik az egészbe, és azt csinál, amit akar, neki ne pofázzon senki. Ha minden nap más palival akar baszni, akkor minden nap más palival baszhat. Csak ugye ő megházasodott, gyerekük is lett, és ezt mégis bevállalta úgy, hogy nagy mellénnyel hirdette a keresztény értékrendet. Ennyit szerettem volna hozzáfűzni a Tóth Gabi jelenség margójára. Most pedig rátérnék az utolsó témára, ami nem más, mint a csatorna neve. Körülbelül 1-1,5, max. 2 hete jelentettem be, hogy nevet változtat a csatorna, és hogy mi is ennek a háttere, meg honnan jött ez a Swole Dodge. A Swole Dodge az egy mém. Az a mém kultúrából jött. Először volt a Chimps. A Chimps az egy ilyen nyomorult béna ilyen, de szerethető ilyen kutya, mémesítve. Dióhéjban ennyi, és akkor jöttek mindenféle ilyen hülye feliratok, tehát gyártották a mémeket ebből a karakterből. És megszületett ennek az ellentétje, hiszen, hogyha jön valami szélsőség, vagy hogyha úgy is fogalmazhatnék, hogyha az inga nagyon kileng az egyik irányba, akkor előbb-utóbb vissza fog lengeni a másik irányba. Legalább ugyanolyan kilengéssel, vagy még erősebb kilengéssel, és megszületett a Swole Dodge, ami gyakorlatilag a Chimpsnek az ellentéte. Van ez a japán kutya, most meg nem mondom így hirtelen fejből milyen fajta, Shiba Inu, de megvan, Shiba Inu kutya, egy ilyen kigyúrt testtel, és akkor gyakorlatilag csináltak egy ilyen ellenmémet, ami arról szól, hogy például a régen minden jobb volt jelenségre asszociál, szóval például itt a megjelenített képen is arról van szó, hogy régen a fiatalok milyenek voltak, meg mai nap milyenek a fiatalok. A képen azt mutatja, hogy az 1900-as években a tinédzserek ugye nyilván vitték őket a háborúba, meg katonának, és akkor remélem, hogy túlélem. Ma pedig ugye a mai napi tinédzser reméli, hogy valaki lájkolja majd a TikTokját. És akkor jöhet egy újabb kép, a tinédzserek Krisztus előtt 80-ban, ugye felesége volt a tininek, hazajöttem, miután többszörösen megöltem emberek, tehát több embert megölt. Nyilván ez a csatákra utal, meg hogy régen mindenkit vittek akkor is a katonának. Fiatalok 2020-ban pedig, hogy anya segíts, megijedtem egy molylepkétől. De ezt ugyanígy levezetik országokra, hogy egyes országok milyenek voltak régen, meg most milyenek. Nagy-Britannia 1870-ben, mi vagyunk a világ vitathatatlan szuperhatalma, és akkor ugye Nagy-Britannia 2020-ban ugye ez a transgender bullshit lófasz, ami tudjátok megy a TikTokon, vagy TikTokon, Twitteren, meg ezeken a dolgokon, hogy
most akkor azon rágódunk, hogy akkor hány nem van, meg mi a fasz is van. Ugye igazából férfi van, meg nő, de ugye most jött egy ilyen új baromság, hogy 68 féle idióta nemet kitalálnak emberek maguknak, akik mezei elmebetegek. De ez is egy nagyon jó mém, hogy Franciaország és az Egyesült Királyság akkor, én fogom dominálni a világot. Nem, én fogom dominálni a világot. És ugye Franciaország meg az Egyesült Királyság ma, ez az én halam. Nem, ez az én halam. Ugye nyilván itt meg ma valami halászati jogokon megy a csörte. Régen meg arról ment a csörte, hogy kibassza meg a világot. És ugye gyakorlatilag Nagy-Britannia tényleg a világ ura volt. Tehát ugye az Amerika is kb. Angol gyarmat volt, meg minden. Hát gondoljatok bele, ott volt a Kanada, Ausztrália, Új-Zéland, Dél-Afrika, Kína jelentős része, teljes India, és akkor még a jelenlegi USA jó pár állama hozzá tartozott, és ugye mindenhol angolul beszéltek. Hát ja, ide fajult a világ. És ugye ez a Swole Dodge, hogy régen minden jobb volt, régen minden kajak volt, régen minden olyan volt, amilyennek lennie kellett, és akkor én ebből merítettem úgymond a csatorna logóját, hogy nem nagyon akarok lefeküdni én az ilyen mai trendi, bullshit, hamis, ilyen megáltalkodott, főleg ilyen hamis profétáknak kikiáltott embereknek, meg az ilyen kamu ideológiáknak. És nem is nagyon akarok így most bekategorizálni magam, hogy én milyen oldalt képviselek. Szerintem mindenki el tudja dönteni, szerintem én az igaz oldalt képviselem. Úgyhogy ennyi lett volna mára ez a kis vlog. Remélem tetszett, ha tetszett, iratkozzatok fel, nyomjatok rá egy kibaszott lájkot, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!